lehajtom, hogy jobban halljatok. Na, annyi lenne a lényeg, hogy mint azt már a címből megtudtátok, vagy megtudhattátok, a mai videóban körbenyálazunk egy Yamaha T700-at, más néven Tenerét. Egyik barátom vett egy ilyet, és akkor ő be fogja nektek egy kicsit mutatni a motort. Igazából ő most fog először vele gurulni, annyi, hogy Zuglóból hazavitte lábon, akkor nem először, igaz, hazudok, akkor másodjára most fog vele gurulni. Úgy döntöttünk, hogy ma egész szép időt mondott, relatív szép, motoros, lehet már motorozni. Annyit kell tudni a mai napról, hogy 2026. február 14-e Bálint nap van, úgyhogy Bálint nap alkalmából kivisszük a paripákat egy kicsit. El fogunk menni egy szép helyszínre, és akkor ott majd forgatunk nektek erről a mociról egy kis videóanyagot, úgyhogy gyertek, tartsatok velünk, addig is, tudjátok, fesztivál.
Na, srácok, ahogy ígértem a videó elején, ma körbenyálazunk egy T700-ast, egy Yamahát. Tessék, nézzétek meg, szerintem egy baromi szép motor. Beszélünk a gazdiával, hogy ez most hogy jött neki, vagy mi ez. És szerintem itt mutogat nekem, hogy nincs benne a fejem. Nem érdekes, gyerekek, a motor a lényeg. Nézzétek! Itt a T700-as, akinek a gazdája nem más, mint Dini. Dini, gyere, légy szíves, mutatkozz be a nézőknek, nagyon jó barát. Sziasztok, Dini vagyok. Ő vette ezt a gyönyörű szép motort. Milyen motorod volt neked ezelőtt? Egy DL650-em. Milyen meglepő, nem? Igen, egy DL650, azt én úgy tudom, hogy majd utána visszatérünk a Tenerére, de úgy tudom, hogy ezzel a DL-lel te azért motoroztál, volt egy kisebb túrád, nem? Igen. Volt egy 2 hónapos, 24 000 kilométeres. Az nem semmi. Merre jártatok? Hát, Többen voltatok? Bocsánat, azt nem mondtam. Én tudom, hogy többen voltatok, de igen, ketten voltatok. És annak a túrának, ha jól tudom, az volt a neve, hogy? Kétszékely Mongóliába. Kétszékely Mongóliába, ugyanis Dini Erdélyből származik, magyar gyerek, imádom. Székely. Úgyhogy ők elmentek 2 DL650-nel annó Mongóliába. Az jó kis út lehetett. Nagyon szép volt, meg élménydús. Na, mesélj, volt valami extra azon az úton? Hát, terepviszonyok azért vannak komolyak, meg... Az most van Budapesten is. Az igaz. Meg nem csak Budapesten, nyilván az egész országban, igen. De volt mindenben részünk, úgyhogy nagyon jó volt. Na, szuper. És akkor annak a DL-nek mi lett a sorsa? Hát azt egy marosvásárhelyi barátom vette meg. Sajnáltam eladni, de sajnos nem volt időm akkor motorozni, építkezés. És mai napig nála van, igaz? Már többször ide-oda döntögette. Nem úgy néz ki, ahogy átadtam, de hát ez Benne van a pakliba. Mindenki, ahogy, igen. Ugye ahogy szokták használja. mondani, hogy kétféle motoros van, aki már elesett, meg aki elfog. Így van. Na, és akkor most eljutottál odáig, hogy kész vagy az építkezéssel, egyenesbe jöttél, és ő lett a következő, kiszemelted. Mit tudunk róla? Nagyon jó. Mondjuk és akkor itt vége is a videó. Az első hosszabb út, mert még nem voltam vele igazából annyit, az eredetiségvizsga, meg az átíratás. De már most összesároztad. Hát igen, azért terepen meg kellett nézzük egy kicsit, hogy mit csinál. Mondjuk nem ezekkel a gumikkal. Igen, bár a legjobb, de rajta. Aki szarral megtanul menni, az utána már jóval könnyebb. Jó, ez mikor ez a motor, Dini? 2021-es. 21-es, és van benne 34 000. Hát akkor ez még új, még bejáratos. Igen. Terepen sokat nem volt. Hát majd ezután. Reméljük. Dini nekem itt a kulisszák mögött már elárulta, hogy fog kapni kicsit terepesebb gumikat, és hát nem csak az aszfalton fog közlekedni vele. Na, és akkor mit tudunk róla? Rugó útja mekkora ennek? Pont jó. Az igen, és a hasmagassága? Na, az aztán végképp, az tökéletes. A színét már meg sem merem kérdezni. Hát, kék. Kék. Ennyi. Ez Yamaha Tenere T700. Szép motor. Gratulálok hozzá. Nagyon szépen köszönöm. Beszéljünk egy kicsit még a felszereltségéről. Van rajta nekünk egy ilyen, hát idehozlak titeket, és akkor megnézitek ti is közelebbről. Felszereltség, van nekünk egy markolatfűtésünk, ugye? Igen, egy törött tükör. Van egy törött tükrünk, azt az előző gazdi törte össze, megfektette a paripát, gondolom. Igen. Jó, az mindegy is lényegtelen. Van egy ilyen telefontartónk, semmi extra, van egy baromi jó bukócső rajta. Ez gyári ez a bukócső, vagy ez már ilyen extrának számít? Elvileg gyári. De gyárilag nincs rajta, csak van, csak valamelyiken kisebb van, valamelyiken a nagyobb. Ez gyári, meg van rajta egy doboztartó neki hátul, illetve 2 oldaldoboztartó van, meg hátsó doboztartó. Na, ez viszont nagyon jó ez a taposód, Hard Rock. Igen, hát tanga papucsban nem ajánlom. Van rajta, micsoda Aprokovics. Kémény. Milyen kémény ez te? Black Widow. Igen. Nem semmi. Sportkidőrenő. Na, mit szóltok? Már van egy potyautas is, oda nézzetek.
Na hát ennyi. Dini, akarsz-e még valamit elmondani erről a motorkerékpárról? Hát igazából van fekete is benne, nem csak kék. Hát köszönjük szépen, akkor ennyit a Teneréről. Dini megengedte, hogy csinálják egy ilyen üléstesztet, illetve hát nem engedte meg, De középszenderen van, nem baj? nem baj. Ja, Nem borul el? ne. Mindjárt meglássuk. Így, Nila. Így. Olmán kemény ez az ülés. Igen. Azt a betyár. Mint valami izén ülnék fönt. Ez kemény, mint valami terepjáró, vagy kamionba ülnék fönt, olyan magas. Olyan, mint Nem a platósifa. Azt a lábad leér rendesen? Le. Nem sem. Hát a sarkam azért nem, de úgy elől a... Hát de így a középszenderen ez Na az enyém várjál, se. akkor. Nem tudom, lehet sebességben van, de nem, nincs. Nincs, már az előbb tekergetted. Tekergetted? Tekergeti a... Ma tényleg leér. Azt mondom. De mennyivel puhább, mint a DL. Jobb, Azt nem mondtam. de elvileg lehet állítani rajta. Csú! Na csá! Csá! Ha máshol fog a kuplungja. Nekem is furcsa volt. Ó! Jaj, kiment a képről. Na, egész jó ez a mocika. Hú, gyerekek! Szép Na? motor. Vélemény? Kéne? Aha. Mondjam, hogy kéne? Hát... Nekem másképp máshol fog a kuplung, meg biztos, hogy ezeket a gumikat igen le kell cserélni, de amúgy nagyon jó kis dög. Na, akkor ezt itt most elvágjuk ezt a videót, befejeztük, és akkor még beszélgetünk egy kicsit, meg lehet elmenni valahol ebédelni, aztán irány hazafele. Na, szevasztok, fesztivál!
srácok, ez jó volt, Dinitől elbúcsúztam, és látjátok, ez a youtuberkedés, ez egy olyan dolog, hogy mindig jó, ha van egy témád, van miről beszélni, vagy van mit megmutatni. Egy csomószor ugye azon vagyok, hogy kéne videózni, kéne csinálni valami tartalmat nektek, meg magamnak, és nehéz. Tehát annyi youtuber van már, annyi motoros youtuber van már Magyarországon, hogy Dunát lehetne velünk rekeszteni, és igazából ilyenkor jön a sors, és dob eléd, tessék, itt van egy T700-as, egy Teneré, amit be tudtam mutatni nektek most ebbe a videóba. Úgyhogy folytatjuk. Dinivel azt beszéltük, hogy fogunk még együtt motorozni. Beszéltük Felvidékre, és elmegyünk egyet ebédelni valami étterembe, valahogy kicsit messzebb, úgyhogy vannak itt tervek idénre, remélem jobban összejön, mint a tavalyi év. Na, addig is remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, ha tetszett, iratkozzatok föl, tudjátok, lájkoljatok, nyomjátok a kis harangot, hogy ne maradjatok le a következő tartalmakról. Húzok haza, állok neki videót szerkeszteni, hogy ez nektek mielőtt kimenjen, mikor fog kimenni, nem tudom. És akkor ennyi szerintem.